digitális technológiák és adatalapú döntések a modern mezőgazdaság alapját képezik. A precíziós gazdálkodás a növénytermesztést tekintve a talaj tápanyag utánpótlásban, a talajművelésben és a vetésben játszik fontos szerepet. Ezen a kísérleti helyszínen messzes homokon elhelyezkedő termőhelyeket vizsgálnak a kutatók, ahol a klímatudatos, fenntartható mezőgazdaság kihívásaira keresik a választ. Olyan mezőgazdasági gyakorlatokat vizsgálunk, amelyek alkalmazkodási lehetőséget biztosítanak a klímaváltozásból adódó mezőgazdaságra háruló kihívásokra. Az egyes kísérletek előtt a kutatók egy speciális talajradar segítségével felmérik a terület talajtani tulajdonságait, azaz, hogy mi van a földfelszín alatti rétegekben. Így készülnek a nagy felbontású, különböző mélységre vonatkozó talajtérképek. Ez a radar, amit éppen itt a kollégámtól, ennek a felszínközeli távérzékelésre alkalmas műszernek az eredményeit használjuk föl arra, hogy elkészítsük a kísérleti terület talajtérképét. A radar frekvencia tartománya határozza meg azt, hogy milyen mélységig tud az eszköz digitális talajtérképet készíteni. Vertikálisan 10 méteres mélységig képes lehatolni a hullám, és ha az eltérő elektromágneses hullám számára eltérő tulajdonságú rétegeket, tárgyakat, járatokat esetleg képes megmutatni. Ebben a többfázisú kísérletben azt vizsgálják a kutatók, hogy a talajban lévő úgynevezett mikroantropoda közösségek, azaz atkák és ugróvillások milyen szerepet játszanak a talaj nitrogén forgalmában. Ahhoz, hogy azt vizsgáljuk, hogy milyen szerepük van a nitrogén körforgásban, megnézzük, hogy a talajból mennyi nitrogénion mosódik ki. Ezt pedig egy talajvíz mintavevővel tudjuk megnézni. A rendszerben valamilyen növény van, jelen esetben most fű, ezzel együtt a növény nitrogén tartalmát is megmérjük, és akkor így tudjuk az egész rendszert komplexen vizsgálni. Tehát ez a rendszer zárja ki azt, hogy az állatok bejussanak. Ahhoz, hogy megmérjük, hogy mennyi növényi biomassa növekedett, bizonyos időközönként levágjuk a füvet és elvisszük, kiszárítjuk és megmérjük. A kísérlet végén meg majd a nitrogén tartalmát is megmérjük. Ha megtörtént a mintavétel, akkor mindig vissza kell építeni, nehogy az állatok bejussanak. A távérzékeléses technológia segítségével a kísérleti parcellák felszíni tulajdonságait vizsgálják a kutatók. A nagy felbontású kamerával és speciális érzékelőkkel felszerelt drón egy 1 négyzetméteres területről 1000 másodperc alatt 2500 mérési pontot képes rögzíteni. Ez egy 8 motoros oktokopter, amit felszereltünk egy hiperspektrális szenzorral. Ennek az a lényege, hogy az elektromágneses spektrumnak egy nagyon széles tartományát rögzíti. Ez abban segít minket, hogy a különböző talaj- és növényvizsgálatokban a növény egészségére vagy a talaj állapotára milyen nehézfémek, hatóanyagok, vagy különböző ilyen fizikai paramétereik hogyan változnak a felszínen, és ezekből a nagy felbontású drónos felvételekből ki tudjuk ezeket a paramétereket számolni, tudunk rá becsülni folytonosan a térben, tehát a parcella, a kísérleti terület teljes egészére. Ezt az útvonalat végigjárja, akkor így lesz folyamatosan egy képsorozatunk az egész területről, amit feldolgozunk, és akkor ki tudjuk számolni a kollégáknak, a növényeknek az állapotát. A karbamid ammóniából és széndioxidból előállított műtrágya. Ebben a kísérletben a szakemberek azt vizsgálják, hogy ennek a felszíni kijuttatásakor vagy a talajba történő bedolgozásakor kerül-e több ammónia a levegőbe. Nagy adagú karbamidot juttatunk ki, hiszen azt is szeretnénk látni, hogy mennyi az a nitrogén mennyiség, amit a növény ilyen körülmények között is hasznosítani tud. Egy újabb kezelés pedig arról szól, arra állítottuk be, hogy multinacionális cégnek egy inhibitorával kezelt karbamid, ami lassú feltáródású karbamid, az mennyivel jobban hasznosul ugyanazon körülmények között ebben a kísérletben. A hátam mögött látható parcella control, itt a tritikáli ugye jól láthatóan alacsonyabb fejlettségi állapotban van, mint a tőlem balra található nagy dózisú karbamiddal kezelt parcellákban. Az első eredmények alapján már megállapítható, hogy ez az inhibitor tényleg hatékonyan akadályozza az ammónia kibocsátást, 30-40%-kal is tudja csökkenteni a levegőbe kerülő légszennyező ammónia mennyiségét. De azt is megállapítottuk ugyanakkor, hogy olyan kultúrákban, ahol lehetőség van a talajba történő bedolgozásra, tehát elsősorban kapáskultúrákról beszélünk és nem kalászosról,
ott az legalább ilyen hatékony. Az előző kísérlethez kapcsolódik a következő helyszín is, ahol a karbamid műtrágya kijuttatását követően mérik a különböző üvegházhatású gázok kibocsátását, széndioxidot, dinitrogénoxidot és emellett az ammónia koncentrációját is. Konténeres körülmények között nevelünk kukoricát, különböző talajszondák vannak a konténerekbe betelepítve, melyek a talajnedvességet, talajhőmérsékletet rögzítik, illetve ezekkel a gépekkel mérjük a kibocsátást, ilyen kamrás módszerrel a talajra ráhelyezzük, és a kamrákban az inkubációs idő alatt bekövetkezett koncentráció változásból számoljuk a talajból kibocsátott gázokat. A kísérleti telepen beállított vizsgálatok szervesen kapcsolódnak a klímatudatos, fenntartható talajhasználat és gazdálkodás kidolgozását előkészítő EJP Soil programhoz, melyet hazánkban a Talajtani Intézet vezet.